Örülök, hogy jól kijöttünk egymással. Yeah, we're much better as a team, even if it is a cautiously engaged one. In fact, speaking of Davis, I have to confess, I'm a little worried about him. In analyzing the recent data, I've isolated readings suggesting that someone is making patrols far more often than in the recent past. I don't have any direct evidence, but I know it's Davis. It's gotta be. I'm worried that everything I've inadvertently put him through is kinda, I don't know, pushed him over the edge, or at least a little too close to it. Oké, csak a munkáját végzi. No, he's not. He's out there at least 4.5 times as Amióta voltak ebben a kerítés körül, azóta 5-ször ennyit járőrözik a Davis. I'm better with statistics and circuits than I am with people. I've already made a mess of this situation. Do you think you could go speak to him? If nothing else, it would ease my conscience. Oké, beszéljünk vele. Hogyha a jány ezt akarja, beszélünk vele. Mi történik ott? I can't believe Bailey did such a bonehead move. Oh, brother. Why is it every time I see your face, I bet a headache's gonna follow? Örül nekünk. Davis, ez fáj. Sokszor hallom ezt. Can't say I'm surprised. So what can I do for you? Kevés szerint túl sok időt töltesz járőrözéssel. Aggódunk, mert olyan sok időt töltesz a falakon kívül. I don't know whether I should be reassured that someone cares or creeped out that someone's watching me that closely. That woman, I swear, even though we've smoothed over most of the rough spots, she still manages to strike a nerve without even trying. Segítségre van szükséged, csak kérdezz. Maybe I do. Maybe I don't. Not sure yet. Szia, Immortál. When we were out there and we found that robot, obviously that threw me for a loop. Still can't believe one of my own people will pull a stunt like that, endangering us all. But the more I thought about it, that whole episode doesn't account for some of the tracks I saw out there. Too large, too spread out. Volt új AMD driver. Yeah, that's what I'm afraid of. If there's a bigger Ashta out there, something meaner than what we've seen so far, I have to know. I tell you what, if you and Kiona are worried, why don't you just come with me then? Either I get an extra gun in a fight, HyperRX az melyik? Az várjál. És mit hol kell bekapcsolni? Mert én nekem nem tudom, abszolút snasz diffúton vagyok. Alright. You know, Keone showed me her data. Ever wonder how the Crimson Fleet seems to be everywhere? Got a lot of things figured out. Real improvements. Játékmód helyett lett HyperRX. Ó. És azt kapcsoljam majd be? But I tell you, I'm hoping she's right. And it's just a glitch. And don't need to tell her I said that. Wouldn't want it going to her head. All right, here we are. Let's head this way. Plusz frame, antilag, plusz dinamikus skálázás, ilyen finomság. A kurva. Akkor azt, hogy bekapcsolom. Oké. I remember a story from the first time I was here on Aquila. I had totally forgotten about it till recently. Every so often we get independent types who think that they can succeed where everyone else has failed. Ja, mert ez most kétfajta módon van megcsinálva, hogy a driveresen is, vagy a játékba implementálva. Szia, Potosz! Rosszabb lett. De az hogy? Most of them don't come back. But this one time miner from some corporation or other, he drags himself back into the city bloody and half dead. Claimed he seen an Ashton big as a house out there. The older guys all said he was delirious. And me, well, I was new as anything and just listened to him. Now though, I'm wondering if maybe it wasn't just blood loss and the heat stroke.
Maybe he really did see something. Maybe I should have come out here a long time ago. Shit, that's gotta be it. No matter what happens, you make it back to the city and tell them about this. You hear me? That's one big son of a bitch. Ah, hülye marha, basz. If we didn't have proof, nobody would believe us about the Alpha. I'm not gonna lie to you. I didn't think we were gonna make it through that. If you hadn't been with me, no way I'd be standing right now. Ez jó móka volt, csinálják megint valamikor. Remélem ez megnyugtat. I mean, it does and it doesn't, you know? We got out alive this one time. That's good. But this ain't gonna be the last Jó time. nagy dög volt ez. Now that we know these things out here, we need to track them and keep them out of populated areas. And that plan is gonna need everybody. So, I'm gonna swallow my pride a bit here and ask you to go tell Keone what we found. Let her know that her data wasn't an error and that she needs to focus on it. Akarok itt hagyni, azonnal értesítem őt. I know. I can count on you. Thanks again for saving my ass. Nem, még a játékban nincsen benne. Pedig kéne. Kéne azért mindenkinek szerintem. Hopefully, you're not some UC drone. So, what happened? De őszintén találtunk egy új asta törzset és megöltük. Az eredetileg nem voltak tévesek, segítettek nekünk abban, hogy megtaláljuk az asta új fajtáját. Really? Oh my gosh, I can't believe I didn't trust it. You know, I was really hitting a point where I was starting to think maybe this was all a mistake, that I stuck my nose into something I shouldn't have. Davis was so certain they had everything under control that they didn't want or need my help. But they did, didn't they? Jobb, ha nem hagyod, hogy a fejedbe szálljon. Tudod, hogy miből? Azt mondja, ne hagyd, hogy bárki mást mondjon neked. Yeah, you're right. If anything, this has proven I should trust my instincts. I need to get to work on this immediately. But while I've been sitting around, I whipped up a little something for you. Mi az, kajátod? I thought it was funny. Now that I'm giving it to you, I'm hoping it's not in really poor taste. Anyway, thank you. Again. Oké, kész. Azt a kurva. Ez adott egy legendás puskát, basz. A célpont demoralizálásának alacsony esélye. 15% sebzés célzáskor. Gyalogság ellen 10% sebzés embereken. Na ez, srácok, ott. Ezek a trétek, ezek jók. Az oké, ezt a puskát, ezt megtartom, ez fel lesz fejlesztve még. Mert erre még lehet. 3 mód fér csak rá összesen, az nem túl sok. Na ez igen.
Az első normális fegyver a játékba. Ment legendásba. Ez úgy adja. Oké, visszamegyek a izére. Jaj, várjunk, itt veszek medkitet, mert azért fogyott belőle. Aztán nekiállunk a izé küldetéseknek. Belépek a katonassághoz. Vanguardhoz. Gondozó. You seen those ashed outside the walls? They gotta keep you ranger. Nézzük, hogy mit van. Trauma csomagból van nála 5, az tök jó. Azt ennyi? Hát ez nem volt túl a cél. Let's have a look. Doesn't look bad. Hold still now. All right, you... Gyors, meggyógyítottam magam 400-ért. Mehetünk is. Oké. Na kérem. Ezen a bolygón egyébként le kéne szkennelni még 7 darab állatot, meg 2 forrást. Ahhoz, hogy kimaxolódjon. 9 lézerpücsöt világít 75-ös tára és durszín sebez. Az se rossz. Azt mondja, hogy gyorsan adjunk el pár dolgot. Na, olyat eladok, például ezt eladjuk, mert ugye ez már fel is van fejlesztve, mert dupla a sebzés, ki van cserélve a belső retesz. Az még jobb igazából, annak örülök. Ezt a lézert ezt eladom, mert már túl gyenge. Ezt ugye nemrég szereztük, viszont van 7-7-esből elvileg nálam elég sok, úgyhogy lehet, hogy meg kéne tartani ilyen vésztartalékba. Nem, csak legendást tartok meg, nem tartjuk meg. Ezt a pisztolyt megtartom, mert ez ilyen unique loot volt. Ezt se tartom meg. Oké, eddig jó. És ugye szereztünk egy ilyet, amit szintén eladok. Eladnék, ha lenne pénz. Na, csináljuk azt, hogy ragasztót kéne venni. Van itt kereskedő? Gyorsan keresek még. Itching post. You ask me? Traveling in free Starfield. Azt mondja, hogy igen, ez kell nekem. Memorial, Midtown, Spaceport, Sanctum Universe, House of Enlightenment, Honest, Serien Extravaganza, Trade, kereskedelmi felügyelet, ez kell nekem, a Strange-be van. A Stretch az azt hiszem jobbra van. Itt van-e? Trade Authority. Megvan. Na, adjál nekem. Itt adjál lőszert. 6 és feles ez jöhet. Adjál első segélyt. Vészhelyzeti készlet. Ezt is elvisszük, ne viccelj már. Adjál nekem erőforrásból. Nincs ragasztó annál se ezt a parasztot. Na mindegy. Hát az baj, én annyira utálok ezekbe a játékokba aludni, ne kérdezz miért. Alpha Centauri.
Remélem, hogy a Alpha Centauriba lesz majd most ragasztó. De vagy az összes fejlesztéshez az kell. Szia Tibi! Kellemes hétvégét! Na gyerünk! Hol van a csaj? Ez az. Ja, ez az. Már kinnál csörög a pultból, öcsém. Na nézzük, mit van. Ott a ragasztó a... És... Szia Logan, hello, hello. Micsodát konzol kódot? Hát én mondjuk alapból nem használok olyat. Na, soha nem szoktam kódot használni nagyon semmihez. Oké. Gyorsan még elmegyünk fejlődni. Még hozzá hova is. Adtam magamnak 10 millió kreditet, hát nem tudom, elrontja a játék élményt. A kód az elrontja a játék élményt. Na kérem. Jut eszembe. Igen, először megnézem azt, hogy a fegyver munka... Megint be van bugolva, getsz. Újra tölt. Hát, ilyen van. Előfordul az ilyesmi. Na ez a legendás pufka, nézzük, hogy mit lehet rápattintani. Erőteljes, ugye ez a best tudsz rá. És kellene még magazinnal, még tudnám tovább tolni a damage-et. Ott van a páncéltörő. Getsz, te jó vagyok. Oda nézz. Páncéltörő, még erősebb lett. És akkor még lézermódot azt tudunk rá pattintani. Ami a pontosságot még javítja tovább. Hélium, nincs héliumom, ne basszatok ki, de hogy nincs. Kizár dolog, már nem tudom. Elvileg kell, hogy legyen. Nem mondod, hogy nincs héliumom, hát nem már. Azért nem igaz, hogy nincs nyavajás hélium nálam, egy darab. És ezen rohadt bolygón sincs.
Hadd nézzem. Ugye elméletileg ezt használja, viszont amit nem használ, leltár, transfer konténer. Ó, már tudom mi a baj. Ah. Oké. Oké, már tudom mi a baj. De így most már jó lesz. Ne kúrjatok fel, hogy erre se fér rá a hajó. Nem létezik. Hát most mi? Közvetlen elsőségednél tudsz leszállni, a hajódat is módosíthatod, sőt, újakat is vásárolhatsz. Miért nem itt van a hajó amúgy? Ezt nem teljesen értem. Várj, ennek lehet, hogy kellene energia azért? Aha, látom, kell neki energia, bocsi. Megvan a hiba. Csak hogy változatos legyen. Na mi van? Nézzük csak meg, most már elvileg működnie kell. Hát de még most sem működik. Ó, bazeg, kikészülök. Mi van? 30 energia, ott van, megy. Van energiám és nem működik a hely. Ez bug? Bug vagy valami nem jó? Mert ugye elméletileg ez nagy leszálló pálya direkt. Ja. Erre rá kéne férnie a izének, a gépemnek. Ó, várjál csak, ez mi?
Miért nem rakja ide a hajót? Újra töltöm a mentést. Aha, oké. Hát így is lehet végül is. Bazd meg, ennyire bugos lenne még a rendszer? Ez nem teljesen fasza így. Szerintem amúgy. Na mindegy. Na gyorsan kell nekem olyan fejlesztési pacak, amint megtalálom. Gyorsítsuk a folyamatokat. Kutatási projekt kevesebb erőforrásba kerül. 50% esélye véletlenszerű kutatási eredményre. Na, nézzük. Fegyver. Jó van kutatva minden. Akkor ezt elbasztam. Ja, mert ehhez, aha. Van szintem? Nincs. Hát akkor mindegy is. Belső. Ezt ki kellene kutatni. 62-ig fel lehetne ezt túrni. Magazin. Ezt is, aha. Ez a baj, ki kellene kutatni a 3-as szintet, és akkor ez már fasza lenne. Mindegy, ezt megcsináltuk, annyi, hogy a lézert azt még majd hozzá kell csípni, csak nincs héliumom. De így most egyelőre jó lesz. Oké, menjünk a Vanguardba akkor. Menjünk a Vanguardhoz csatlakozni. Lakónegyed, Lodge. Na, nem a főküldit csináljuk, hanem Vanguardba belépek, azt kezdem el. Ugye csinálok egy olyat, hogy fegyver, ezt berakjuk. Azt mondja 1, 2, 3, a 4-esre jó lesz. Sarah's friend. You come to enlist at long last? Start earning your stripes with the Vanguard? Mehet a Vanguard. Well, all right. Take the elevator down to the Vanguard Orientation Hall. You can get started at any of the registration terminals. The system will walk you through the rest. And if you've got any questions, I'm happy to answer them. Na, le kell mennünk, azt mondja.
Fogadjuk el a Vanguard regisztrációját. Azt mondja, felhívók, ProvenElites testületi pénz 0. Vizsgára való regisztrációhoz kérjük választ, egy csatlakozási megállapodás, megjegyzés, esetlegesen fennálló UC invitation fee-t előzetesen be kell fizetni. Ó, van ilyen költség. Aha. Proven egyetért. Én Proven nem szavazok. Egyesült Gyarmatok előrséghez való csatlakozással beleegyezel, hogy olyan feladatokat válasz a letelepedett gyarmatokért, amelyek komoly veszélybe sodorhatnak téged és a hajódat, és akár halált is okozhatnak. Persze, hogy vállaljuk. Oké, azt mondja, opcionális, fedezze fel az orientációs csarnokot. Orientációs csarnok. In 2150, humanity learned the Earth's magnetosphere would collapse sometime in the next half century. 2150-ben volt a gebasz. Akkor tudták meg, hogy a földek sanyi. But the secure transport of an entire civilization would demand a new kind of cooperation, a new kind of courage, and a new kind of union. Thus, in 2159, the United Colonies were formed to make that journey possible. Just 1 year later, the Galileo, the first of many colony ships, touched down here on Jemison, beginning a new era of human history, the age of the United Colonies. Oké, mehetünk is tovább. From their foundation, the United Colonies strove to provide all their citizens with opportunity, security, and peace. Legalább megtudjuk a háttérsztorit. That still wanted something more. Independence. So in 2161, the UC issued the Centaurus Proclamation, granting UC citizens the right to settle distant worlds and form their own sovereign powers. It wasn't long before the first new faction, the Free Star Collective, was formally organized in 2188, later followed by House Varun, revealing themselves to the universe in 2230. Tök menő, ugye ezt elmeséli, hogy Föld ugye gajra ment, meg létrehozták ezt a csoportosulást, ide utaztak, letelepedtek, és akkor itt az idők során meg kialakult ugye az, hogy mások máshova akartak menni, kolonizálni, függetlenné válni, és akkor létrejött ez a telepes szervezet, ez a Free Star, akkor ugye vannak ezek a mély hitvallásosok. It was only in 2230 that the faction known as House Varun first made contact with the rest of the settled systems. Founded by the passengers of a colony ship that had left New Atlantis and disappeared 4 decades earlier, House Varun was a faction unlike any other. Oh. A theocracy dedicated wholly to the beliefs of its isolationist founder, Jinan Varun. House Varun initially made overtures of peace towards the rest of the settled systems. They claimed their only intention was to spread the word of their god, the Great Serpent. But none could have guessed that this worship might take the form of a bloody war, the Serpent's Crusade. Jó, bajkeverők, kik ezek? The Free Star Collective was initially founded in 2188, when the citizens of Aquila banded together with the pleasure city of Neon in mutual defense. But in 2194, after the deployment of a UC medical star station in orbit around their world, the citizens of Narion also requested to join the collective.
The resulting rise in tensions between the Freestar Collective and UC culminated in the settled system's first intergalactic conflict, the Nerion War. Despite a decisive victory by the UC, the colonies permitted the citizens of Nerion to join the collective, forming the basis for the fiercely independent union that persists to this day. Király. Beginning in 2240, House Varun forces declared all-out war on the rest of human civilization, initiating the Serpent's Crusade. Over the next 23 years, thousands of Freestar, UC, and independent souls were killed by agents of House Varun. Ja, Varun az mindenki ellensége. It was only with the death of their founder in 2263 and the succession of his heir Jarek that House Varun finally sued for peace. Oh. There remains, however, select members of House Varun who refuse to recognize the cessation of hostilities their leaders established. Even after House Varun's mysterious disappearance, these zealots remain a threat to all who encounter them. Their pacification, a goal of all space. Jó, hát hogyha Varunt látunk, az gyilok. Azt ölni kell. Nincs mese, mehetünk tovább. Of the many conflicts between the galaxy's factions, none was more brutal than the recent colony war between the UC and the Freestar Collective. Lol. Set off by the unauthorized Freestar colonization of Vesta's Pride in 2308, a direct violation of the Nerion Treaty, the colony war spread quickly across the galaxy. Both sides deployed every tool at their disposal. Armadas of warships, mechanized combat platforms, or mechs, even bioengineered alien creatures, the infamous UC xeno-weapons. It was only in 2311 at the Battle of Cheyenne that the scales finally tipped, the Freestar Collective, utilizing their civilian fleet as a human shield, successfully crippled the superior United Colonies Navy. After their shocking victory against the galaxy's greatest navy, the Freestar Collective offered terms of peace, which the colonies, out of an interest in staving off any further human costs, accepted. Komoly. The galaxy has been rebuilding ever since. Itt egy meg összeszerelve, de jól néz ki. De hogy bejöttünk ide. Few settled worlds were left untouched by the colony war. But nowhere could the viciousness of modern warfare be seen more clearly than on the Freestar planet of Nera. Initially occupied by invading United Colonies forces as a forward operating position, repeated attempts to take and retake the planet by collective forces led only to devastation. Swaths of the world were transformed into scorched husks, a nightmarish testament to the depths of human ingenuity and human cruelty. And today, Nera remains a continuing reminder to the horrors of unfettered war. Na, ennél viszont tökéletes a magyarítás. Fasza. This thing's like an artist's rendition, right? No animal can be this ugly in real life. Dad wanted me to apply Ez milyen retkes. Na, ilyennel nem találkoztam, nem is szeretnék nagyon. Köszi. In the midst of the colony war, a different kind of tragedy struck the UC city of Londinian. A newly constructed but critical supply center for the United Colonies war effort, Londinian found itself overrun Hogy nem játszottál vele, nem volt időd? most mysterious predators, the Terramorph. A rare but pervasive threat to all human settled worlds, Terramorphs swept over the city, seemingly out of nowhere, on a scale never before seen in recorded history. És akkor meló, értelek. Valiant efforts by the UC military slowed the onslaught, but the creatures proved Játszom unstoppable. helyetted is. Ultimately, the decision was made to destroy the Londinian spaceport, sealing off the city. The outbreak
and its citizenry from the galaxy at large. The tragedy of Londinian is mourned by the UC to this day. De durva. Elég kemény sztorik vannak itt. After the devastation wrought by the colony war, the UC and the Freestock Collective came together to ratify a treaty that became known as the Armistice. Both sides agreed to a vast reduction in standing forces, and that xeno-weapons and mech warfare would be outlawed. Betiltották a meghadviselést meg a xenofegyvereket. Cases of dire emergency. But the collective had another demand, that the active commanders of the UC military stand trial for their actions. The United Colonies, in the interest of peace and galactic security, agreed. In 2311, 3 United Colonies senior officers were found guilty. Commander Henry Durant, General Indira Rastogi, and Fleet Admiral Francois Sanon, known better as Ve Victus. All were sentenced to death for their actions, bringing the colony war to a close and returning peace to the galaxy at long last. Ezért nem ér meg nagy rendfokozatba lenni. It was into this new world that the Vanguard was born. A Vanguard, aha. An official branch of the UC Navy, the Vanguard is the United Colonies volunteer Önkéntesek. fleet, serving a myriad of security, logistical, and reconnaissance roles. And after a sufficient length of service, UC citizenship is guaranteed to every Vanguard member. Open to all captains, regardless of origin, the Vanguard is leading the charge to protect and support the citizens of the United Colonies, wherever in the galaxy they may be. Menő. No one is born a United Colony citizen. Only through service to the UC can one hope to earn one's citizenship. But the UC prides itself on taking care of its people. Az már kicsit olyan csillagközi inváziós. Ott volt ez, hogy alapjáraton nem vagy polgár. All citizens are issued a grant upon joining to get themselves on their feet. Ez fúra a csillagközi invázió. Citizens have the opportunity to purchase property, getting the chance to live in one of the most beautiful cities in the settled systems. By joining the Vanguard today, you too can begin earning your place here, in the heart of galactic civilization, as a citizen of the United Colonies. Oké, ez menő volt. Jó, mert az egész múzeum elmondta a játéknak az előtörténetét, így most már hát teljesen tisztában vagyok azzal, hogy a frakciók azok hogyan születtek, meg hogy működtek, meg hogy miért volt háború. Készülj fel a következő célpontra. Második szakasz elindítása.
gyere szaros! Szia Fury! Action! Tier 3. Jó lesz ez nekem? Látom a hajót, ott van a... Okay. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 3 reached. Congratulations, applicant. You've defeated sufficient opponents to pass the exam. You may now exit the simulator through the hatch to record your current score, or stay and try your hand at the remaining tiers. Hát ez csalás volt, bazd meg. Ez egyértelműen vártam már azt a részét, amikor lecsalja a gép az egészet. Meg se lepődtem rajta, hogy van benne ilyen. Na, engem az érdekel csak... Itt írogatta nekem a quest, hogy mentsem el, de hogyan? Hogyan kell ebből kilépni? Tartsa lenyom az E gombot, hogy ellenálljon a... Ja így, oké, megvan. Jó, és akkor mondjuk be azért. És itt kell rögzítenem? Aha, ez az. Aktuális szint, dehogy indítom újra, hülye vagy? Mentsed le, voltam lementeni. Legyőzött ellenfél szintek 4/6, el akarod hagyni a szimulációt, megjegyzés, az aktuális pontszámod rögzítésre kerül, de a szimulátorban elért összes eredményed elveszik. Ja, értem! Ja, értem!
várj, ez 6 szintből áll, akkor ezt meg lehet ezt csinálni. Csak ki kell használnom az összes meteoritot szerintem. Kis hajókról van szó. Adok még a izének, a hajtóműnek. Bemegyek valahogy a meteoritok közé. Oké. 4 hajót kéne tönkreverni. Nem így gondoltam, basz. Mindegy, most már ez el lett baszva. Az apátok faszát. Ez mi a faszt? Jó, azt mindenki érzi, hogy ez egy kicsit nagy cheat. Indítsd újra, bazd meg magadtól, hát leszarom. De most miért kell ezt felállni állandóan a kibaszott székből? By the way. Kelleni fog több power, nincs mese. De most hol vannak? Ez csalás, bazd meg! Jó, ez egyértelműen csalás. Ez mi a szar? Hát ezt berakta, bazd meg, very hardon ilyenre. 4 különböző irányból szétlőnek, azonnal instant a shieldemet leszedik, és ezt meg kell tudni csinálni. Majd mindjárt visszaveszem easy-re azt majd úgy. De rohadjanak meg, hát ilyen hülyeséget berakni. Ilyet én még nem láttam, bazd meg. Simulation reset. Prepare for your first opponent. Most a gravitációs hajtómű miért van izé energia? Ez hülye ez a játék? Na. Öreg, hát bazd meg! Ki találta ezt ki? Ez nem szimuláció, az fasság. Ez szimuláció? Ez? Ebben semmi szimuláció nincs.
Nem, hát ez csalás, hát ez egyértelmű, hát ezen látszik. Ezen látszik, bazzeg, hogy ez megint be lett állítva valami, aztán nincs letesztelve. Very hardra nincs letesztelve, csak bekúrták, hogy az itt így jó. Nem szerettem az ilyen beállításokat. Megint normálra berakták, aztán hozzáadtak izért, ugye. Az a baj, hogy be van állítva normál nehézségfokozatra ez a cucc, és tudjátok, hogy mi a különbség a normál hard és a very hardok között? Mert én megnéztem, igazából ugyanaz, mint a Morrowindnél, meg a többinél, hogy a te damage-ed az 4-szer kevesebb, az ő damage-ek meg 4-szer több, ennyi a különbség. De ez le is van írva amúgy. Csak szerintem ez így, nem tudom. Itt valahogy ezt elfelejtették kibalanszolni, ezt a részt. Én szerintem. Halári. Nem tudom, miért a balanszra, miért nem tudnak odafigyelni. Én ezt megértem, hogy berakták ezt izé normálon, de hát na. Ennek nem így kéne kinéznie, az a baj. Baj, még megfordulok, nézd meg! Látod mi van? Még megfordulok, mert arra lőtték a shieldet. Mert nem tudok bejönni saját hajómmal a szimulációba akkor. Ez bazzeg, ez hülyék. Hülyék, mint az állat. Állj, fasz, nem, már tudom mi a baj. Nem. Ezt el kell engedni. Tudjátok, miért nem működik ez? Azért, mert a 100% űrhajós talent kell ehhez. Én ezt most mondom. Ebben biztos vagyok. Úgyhogy hello. Ez úgy van megcsinálva. Mert ennek köze nincs a realisztikus izéhez, beállításhoz. Igen, kilépés. Szevasz. 100%-os izé kell hozzá. Most esett le. Az a baja. Majd, hogyha ki lesz fejlesztve ez maxra, meg ez maxra, meg az összes fegyverrendszer maxra, majd akkor visszajövök, azt majd megbeszéljük. Hello. Így most már leesett, hogy ez így van beállítva. Ezt szerintem nyersen nem lehet megcsinálni. Ezt nyersen nem lehet megcsinálni. De várják, közben mi volt itt? Logan, kiváltottál egy izét? ProvenElites, mindjárt beírlak, bocsi. El voltam ezzel foglalva, ezzel a cuccal. És mielőtt anyáznék, most megfejtettem, hogy mi a baja. Az, hogy talent függő. Oké, fasza.
look who's back. Everything go all right with the exam? Or did you have some... Ah, so these are your numbers that just came through then. Nem, majd arra visszatérünk, majd mikor már felfejlődök akkor a szintre, hogy a talentjaim annyira pluszban ennek, hogy nincs mire rakni, azt az összeset a hajó fejlesztésére kirakom. Majd akkor. Then let's get to him. So, looking at the data, hit every mural in the orientation hall, huh? A test of preparation and thoroughness. To trace the Vanguard values highly. Psychological results are all within expected levels. Navy doesn't have room for folks that'll fall apart the first time they're trying to outrun a homing missile. Now, how'd you do against your foes? Tier 4, not too shabby. The techs make us test each level of the sim too. I can tell you that wave are some real artificial bastards. Good job putting them away. So then, looking at your results as a whole, and presuming you're successful in completing your probationary mission, you could have your UC citizenship after only 10 years service. Pretty standard for combat assignments. But your performance in the simulator does mean I can offer a signing bonus. Help convince you to join the cause. So, sounds to me like we've got Vanguard material on our hands. If you're interested, we could bring you on as a provisional member today. Get you the credits you've earned, then send you out on your probationary mission. First though, all UC service people, provisional or otherwise, are required to swear an oath. So, you want to make this official? Commit yourself to the cause of the colonies? Fantastic. Then just follow me. Hadd nézzem. Ugye úgy van, hogy pajzsrendszer most jelenleg 40%, hát ezt fel lehet túrni, ugye megduplázom kapásból a pajzs kapacitást. Nyilván a manőverezés, ha ki lenne rakva, de nincs kirakva, akkor gyorsabban fordulnék a célra, az már mindjárt az is eléggé hatékonyabbá teszi a harcot. Hajtásrendszer. Tovább tartanak és rövidebb a leülésük, így van, többet tudok ugye. Amikor betolod a boostert, akkor el tudod kerülni a lézereket, de csak akkor. Nyilván a leülés lecsökken, maximális sebesség megnő. De itt van, felturbozás során az ellenfelek elveszítik a játékos célpontjukról, tessék, le lehet nullázni a célt. Akkor mi van még? Energiafegyver, plusz 30% damage. Energiafegyver 30% több kárt okoznak, és a célzási módban a költségek 40%-kal olcsóbb. Fedélzett energiafegyver 30%-kal gyorsabban töltődnek fel. Ez mind olyan, hogy igen, ez nélkül ezt nem lehet megoldani. Ezekkel viszont gyerekjáték. Ott van, minden hajórendszer 25%-kal növeli a sebzéscsökkentést, ami azt jelenti, hogy az összes hajórendszer, ami telepítve van, az 25%, az azt jelenti, hogy 6x25, mindjárt ugye megint 100%-kal kevesebbet kapok, ergo feleződik rajtam a damage, nem mindegy. Mi van még? Oké, így most már értem, hogy miért ilyen nehéz ez a szar, azt csak is kizárólag a talentekkel lehet megcsinálni. Így akkor viszont visszaszívtam, nem nincs duli-puli. Azt hittem először nyersre van ez beállítva. Wouldn't be right doing this where we couldn't see the skies. Now, raise your right hand. The motto of the Vanguard is Supra et Ultra, above and beyond. That is where we serve, beyond the furthest reaches of the United Colonies military, and with honor and duty above reproach. Do you swear to protect and defend the citizens of the United Colonies to the best of your abilities, and to uphold the values of the Vanguard? Honor, loyalty, self-reliance,
in all your actions as a member of the United Colonies Navy? Esküszöm. Then let me be the first to officially welcome you to the United Colonies Vanguard. Now, only thing left is getting you that probationary mission. And what I've got is comms repair. Group trying to refurb an old colony war processing plant on Tau City 2. Sounds like they'd barely gotten set up when their communications died. Place is as isolated as they come, so Brass wants a vanguard to deliver the repair suite and ensure anyone present is safe and secure. Na, akkor a Vanguard küldetéseket elkezdem. Csináljuk is. That's the spirit. Head down to the spaceport and talk to Crew Chief Harath. He'll get you the repair suite plus your new recruit kit. Oh, and your advance. Előleg. You're all out there. Supra et Ultra. Kaptunk 10 000 előleget már most. Mi lesz itt még? Adjad, öreg. Letettem az esküt, aztán elmehetek is. Menjünk, menjünk. Kell majd még ragasztó. What if we just bought our battery? A Lies of P az hányadikán jön? Pull it for leeches, get it fixed up, and let her know we'll have it ready as soon as we can. Ah, you are new probationary then? Crew Chief Herath. Pleasure to be working with you. It's my job to make sure all you rocket jockeys are ready for anything that comes at you up there. Now, Manifest says we're fitting you out with one comms repair suite. In addition to the standard issue welcome kit all probationary pilots get for their first mission. Med packs, some small arms, couple spare ship parts, all the essentials in case of any surprises up there. My people will have everything on your ship before you lift off. Won't even know they were there. So, paying a visit to the people of scenic Tau Ceti 2. Nice easy one for your first job. Just keep your head on swivel and you'll come home safe. Any questions before you head out? Then I won't keep you. Most azt mondta, hogy ezzel a repcsivel kell menni. Ó, hála Isten, nem ezzel kell menni, mert megijedtem. Hogwarts 2 is lesz, hát jó. Tetszett az első rész is, csak azért felejtsék el benne ezt a sok monoton gyűjtögetéses fasságot. Mert az első részben az kiégetett egyébként, hogy nem tudtak kitalálni mást, aztán ugyanazt a 4 dolgot ismételgették